2015 tavaszán én is, természetesen kollégáim segítségével összeállítottam ezt a Ramazetter tervet. Mindennek az alapja ugye a megfontolt döntés. Lehet cselekedni elhamarkodottan, meg ahogy mondják, eszetlenül, de megfontoltan kell, arra mindig kell szánni időt. Egy jelentős dátum sümeg életében én úgy érzem, 2017. május 4-e megkaptuk az ipari park fejlesztéséről is a döntést. Ez 600.034.674 forintot jelent. Ugye itt van ez a bizonyos terület, mármint a Felder elől, és mögötte az a 4 hektár, amit megvettünk, és ezen a 4 hektáron, vagyis ebből 2 hektáron fog felépülni egy csarnok és inkubátorház, itt vannak a látvány tervei. Mindenki úgy látta 3 évvel ezelőtt sümegen, hogy a munkanélküliség és a gazdaság fejletlensége a legnagyobb gond a városban. Hát én úgy érzem, hogy ez a 600 millió forintos injekció, ez segíteni fog azon, hogy ez megváltozzon, de ahogy azt is mondtam, természetesen nem alapozunk csak a pályázatokra, ezen kívül is vannak jelentkezők, a habüveggyár el fog indulni. És akkor nézzük ezeket a bizonyos topos pályázatokat, amiről tényleg olyan sokat beszéltünk az elmúlt 2 évben. Nézzük a számokat. A helyi gazdaság fejlesztés, tehát a belvárosi piac és középkori zsibvásár 100 millió forintos támogatásban részesül. Ugye itt a Tarisznyavár környékén lesz ez a bizonyos zsibvásár, aminek a turisztikai jelentősége is hatalmas, sőt inkább azt mondanám, hogy igazából az a jelentős a mi szempontunkból. A foglalkoztatás és az életminőség javítása, ugye ez az óvodafejlesztés, itt sok minden lesz, tehát játékok, játszó tér kialakítása, parkoló kialakítása, nyílászáró cserék, stb. A zöld város, ez egy 435 millió forintos pályázat. Ez lesz a úgynevezett szamárkerti része, tehát ott a régi strand területe meg a környéke látható, ott a csónakázótó, kis félszigette, kocogópálya, fitnessgépek, kültéri fitnessgépek, természetesen lesz vendéglátóhely is, meg helyi termékek boltja. Ez pedig a csapadékvíz az Árpád utcában gyakorlatilag, ez egy 78 millió forintos pályázat, amit megnyertünk. Önkormányzati épületek energetikai korszerűsítése 131.945.800 forintot nyertünk. Az egészségügyi alapellátás, ez egy 60 millió forintos pályázat. Természetesen egyeztetések folytak már elég régóta a Csolnoki Ferenc kórházzal, és ők is támogatják ezt a beruházást, a porta feljebb fog kerülni, meg a végülis a kórház területét lezáró sorompó is. És hát itt van egy látványterv, így fog kinézni körülbelül a Kompanik utca felől, az utca frontról az új alapellátás épülete, ahova 3 házi orvosi rendelő fog kerülni, és 2 gyermekorvosi rendelő. A szociális alapszolgáltatások, ahogy mondtam, ez az Árpád utca. Na most, hogyha ezeket a számokat összeadjuk, ez 1.575.117.563 forint, amit, hangsúlyozom, már biztosan megnyertünk, tehát támogatói döntés született erről. Itt tartunk most, de valóban nagyon fontos, hogy mi ugye több pályázatot beadtunk, és még várunk is a top 1-es körből is pályázatokra. A körforgalom az egy 199 millió forintos pályázat, amit tehát várunk, és ez a turisztikai pályázat pedig egy kerek 100 milliós pályázat. És akkor vannak olyan fejlesztések, amik részben már el is indultak sümegen, folynak, vagy a tényleg a nagyon közeli jövőben el fognak indulni, de nem tartoznak ezek közé a
pályázatok közé. Ezek központi nagy projektek, mint például a Tanúszoda projekt, ami itt Süvegen 450 millió forintba fog kerülni. A Püspöki palota, ez egy 1,5 milliárdos projekt, és a Vár projekt, szintén miniszteri biztos úr tájékoztatott erről, hogy ott is megkötötték a támogatási szerződést. A kézilabda munkacsarnoknál a kérdőjelek igazából nem arra vonatkoznak, hogy meg fog-e épülni vagy nem, hanem az összegre, meg arra, hogy nem tudom, hogy pontosan mikor fog elindulni. Ugye erről is beszéltünk már jó néhányszor, hogy itt az országos lista első helyén van Sümeg, kézilabda munkacsarnokok terén. Az, hogy a fiatalokat itt tudjuk tartani, azért nagyon nagy segítség. Egyrészt egy ilyen közösségi főiskola, ráadásul egy ilyen képzéssel, ugye a gazdálkodás menedzsment szak, ez egy nagyon népszerű szak Magyarországon. A kastélyturizmus pedig hát tényleg a jóisten is Sümeget arra teremtette, hogy egy kastélyturizmus speci itt legyen. Ettől is nagyon sokat várunk. Most egy teljesen korrekt partnerrel működünk együtt, a Tatabányai Edutus főiskolával, a néhai Modern Üzleti Tudományok főiskolájával. Én nagyon remélem, hogy el tudunk szeptemberben indulni. Nyilván még a pótfelvételi időszakában is várjuk a jelentkezőket. A szakképzés elindításáról is kötöttünk szerződést a Pápai Szakképzési Centrummal. És hát még egy fontos dolog, amiről mindenképpen meg kell emlékeznünk, hogy kedvezményesen adjuk az építési telkeket a József Attila utcában. És akkor most nézzük a bakancsos turizmust. Gyakorlatilag a rendbetétele már a vége felé jár a Mogyorosdombnak. Ugye vannak ezek a négy ágyas faházak, amik a vendégeket várják, és nagy öröm számunkra a TDM-en keresztül is, vagy hát főleg így előzetesen ott zajlanak a megrendelések, a foglalások, és már nagyon sok foglalás történt a június hónapra és a július hónapra is. Nem csak az 5 évet szerettük volna mi megálmodni és megalapozni, hanem sokkal hosszabb távon gondolkodtunk, megalapozzuk az utódainknak is a jövőjét, abban az értelemben, hogy nekik lesz mire építkezni.